Tisztelettel köszöntök mindenkit, Dezső vagyok. Most egy unboxing videóval szeretnék nektek jelentkezni, mint hogy mostanában vasárnaponként szokott lenni, hát ez a második. Valószínű, hogy ez így lesz, mert úgy szokott kinézni ez a történet, hogy szombaton megveszem az adott autót, és vasárnapra fog elkészülni a videó, mert mire a gépem betölti a Movie Makerben, az egész sok idő szokott lenni, és akkor így vasárnapi videók lesznek ezek az unboxing videók. Nos, mi is lesz a mostani témánk, ahogy az Index képen lehetett látni, egy Master Fresh Metal kis autót fogok kicsomagolni. Ez az Oceanből való ez az autó, a csomagolásból meg lehet ezt állapítani, és ez nem más, mint egy 1964-es Ford Econoline furgon, erre is már fájt egy jó ideje a fogam, és hát végre sikerült megszereznem. Úgyhogy igazából nem is szeretném tovább húzni a szót, nézzük is meg, hogy mit sikerült megszereznem olyan 500 forintért. Na itt is látható a mi kis autócskánk ebben a nagyon egyszerű kis csomagolásban. Ugye ilyen csomagolásban ilyen kis autót csak is az Ocean üzleteiben lehet megvenni. Ugye itt írja, hogy szabadon gurítható kis autó, fémből készült kis autó, bár enni azért eléggé sok minden van műanyagban, hát ugye kíváncsi vagyok, hogy ez a hézag miért olyan, amilyen, eléggé furcsa, szerintem az már műanyag, van egy olyan sanda gyanú. Hát, itt ugye a One to Fun néven van felírva, itt ez a kis logo, ez milyen kis aranyos, Car Collection, meg gondolom ez francia, mert ha jól tudom, ez francia maga az Ocean. Itt ugye több néven fel van írva a figyelmeztetés, ugye 3 éves kor alatt ez nem ajánlott. 1,64-es méretarányú termékről van itt szó. Hát ugye egy ilyen blisterbe csomagolták be. Hát nem éppen a legvastagabb anyagot használták itt legalul. Hallgassátok, hogy meg tudom recsegtetni. Hát, ja, hát ebből is lehet érzékelni, hogy hát az 500 forint, hát az mit akar, hogy itt is valami eléggé gyenge a műanyag, amit itt felhasználtak. Tehát jó anyagminőségről nem igazán érdemes itt beszélni a csomagolásnál. Hát ugye maga a design az igazából teljes mértékben egyszerű, tehát itt ezzel a fehér háttérrel, a felirattal, ezzel a kis aranyos, kis színes felirat, logóval, inkább logónak mondanám, meg ezekkel a kis kék pacákkal, egészen kis aranyos, és itt ugye lehet látni, hogy az Ocean saját terméke, és hát ugye Kínában készült ez a kis autó, plusz itt azért felszokták tüntetni, hogy milyen márkáktól vásárolták meg a licencet, ugye a Fordtól, a Volkswagen-től, GM-től, Jeep-től, Dodge-tól, Nissan-tól, Lamborghini-től, itt ugye a RAM-tól is megvásárolták, ugye az a Dodge-nak a pickup típusa, meg furgon típusa, és hát ugye mindenféle irányból jól át lehet tekinteni magát az autót, de ezt majd akkor fogjuk megtenni, miután kicsomagoltam. Most a lényeg az, hogy megpróbálom valahogy kihajtani ezt a kis fülecskét, mondom kihajtom. Hát akkor kis ilyen szép marcangolós lesz ez az unboxing. Hát amennyire nincs anyag a blisterben, annyira van anyag a kartonban, tehát alig tudom leszedni. Na. Mindjárt kinn is van. Itt is látható a mi kis autócskánk. Ezt a csomagolást innen elteszem. Nos, mit is kell tudni erről a gépkocsiról? Ez ugye, ahogy fel van írva az alvázra, egy 1964-es Ford Econoline furgon. Ez a Ford Econoline-nak az első generációja, 1960-ban mutatkozott be ez a gépjármű típus, és 1967-ig volt gyártásban. Ez konkrétan az amerikai furgongyártásban egy eléggé új korszakot hozott el, ugyanis ez volt az első ilyen furgon, amit középmotoros módszerrel láttak el. Ez persze nem azt jelenti, hogy itt középen volt a motor, hanem az első két ülés közé helyezték el a motort, ezáltal alacsonyabb rakteret tudtak elnyerni, és ezáltal jobban is volt terhelhető az autó. Például ilyennel találkozhattunk a Barkasszal is, ugye ott is így volt elhelyezve a motor, és emiatt volt alacsony
raktér, ezt még a sajtó ezt kifejezetten dicsérte. És hát ez igazából a Volkswagen Transporter T1-esre hajazhat ez a megoldás, mert ugye ugyanúgy az első két ülés az első tengely fölött található meg, csak ugye amíg a T1-es az farmotoros volt, addig az Econoline-nál előnyös módon itt használták fel a motort. Egyébként érdekes, hogy a brit gyártású Ford Thames 400 E-től kölcsönözték, de a konstrukció mégis nagyon hasonlít a Jeep Forward Control nevezetű gépjárműre, de az inkább egy ilyen összkerekes jármű volt. És ezzel a megjelenéssel ez a furgon gyakorlatilag megszüntette a Ford F sorozatnak a zárt kisterrautó változatát, mert megjelent az E sorozat, mert hivatalosan az E sorozat csak Econoline-nak szokás mindig hívni, meg én is igazából annak fogom hívni, mert annak is hívtam mindig, hogy Econoline, és az pedig ugye ilyen csőrösféle kis pickup volt, úgyhogy igazából ezt így sikerült megoldani, de ugye mivel ez egy középmotoros gépjármű, ezért el lehet felejteni a V8-as motort, csak is sorhatos motort használtak fel ezeknél a gépjárműveknél. Először egy 2.4-es 85 lóerős motort használtak fel, később megjelent egy 2.8-as 101 lóerős, 1965-ben pedig megjelent egy 3.9-es szintén sorhatós motor, és végül ez úgy alakult a gyártás végéig, hogy a 3.9-es volt az opcionálisan választható motor, a 2.8-as volt az alapmotor, a kisebb 2.4-es pedig eddigre megszüntették. Kezdetben az alapváltó az 3-sebességes kézi volt, aztán későbbiekben bevezették a 63-ban a 4-sebességes kéziváltót, és a legnagyobb motorra rendelkező változatot pedig 3-sebességes automata váltóval látták el. És a tervezésnél még egy nagyon érdekes történet, hogy a tengelytáv az mindössze 90 hüvelyk volt, ami metrikus mértékegységre átváltva az 228,6 cm volt. Ez a tengelytáv a Fordnál 1908 óta a legrövidebb, és ezt egy furgonnál használták fel, és mégis egy milyen jó konstrukciót hoztak össze. Többfajta furgonváltozat is létezett. Ugye létezett ugye a 4 ajtós, ha jól tudom, volt 4 ajtós, ja nem, 4 ajtós az nem volt. Volt ugye ez a 6 ajtós változat, ami annyit jelent, hogy itt elő volt 2 ajtó, itt jobb oldalt is volt 2, ugye szét lehetett nyitni, mint a szekrényt, és itt is hátul. Itt pedig ugye nem volt, de készült 8 ajtós verzió is. Továbbá ugye pickup is készült még 1961-ben, és ha jól tudom, akkor is mutatkozott be a kisbusz változat. Kétfajta változat volt, vagy volt a station wagon, meg volt a club wagon. A station wagon az inkább cégeknek készült, hogy a munkásokat elszállítsák A-ból B-be, vagy mit tudom én, a munkahelyről ezzel vitték haza a munkásokat, vagy otthonról ezeket vitték a munkásokat a munkahelyre. A club wagon az inkább a családi kombinak egy jóval nagyobb alternatívája volt. És akkor igazából ez egy eléggé úttörő konstrukciónak számított ez a gépkocsi. Jó, hát a felfüggesztésben pont, hogy nem, ott elől is, hátul is merev tengelyeket kapott elő-hátul raplugókkal, úgyhogy rossz utakon nem volt éppen a legkényelmesebb ezzel a járművel utazni, és végül 1967-ben álltak le ennek a gépjárműnek a gyártásával, és átvette a helyét a második generáció, és az Econoline gyártása még ma is tart. Még annyit hozzátennék, hogy az Econoline-t még Kanadában is árulják Mercury Econoline néven. Nos, akkor nézzük is meg akkor ezt az autót. Ami nekem nagyon tetszik, hogy szépen kidolgozták a fényszórókat, és ugye az itt lévő kis rácsokat, meg ezt a kis
Chrome keretet, szerintem teljes mértékben rendben van, meg ahogy a Ford felirat is nagyon jó, még a rácsra is azért próbáltak némi igényt fordítani, 500 forinthoz képest szerintem tökéletes. Ahogy itt oldalt is egészen vállalható, ugye a zsanérók, maga a kilincs az is mindegyik rendben van, meg ez a felirat is milyen jó. Ez a Pablo's Bakery legjobb minőség 1964-től. Itt még egy sodrófa, meg egy habverő, na akkor lehet, hogy ebbe a pékségben nekünk el kéne látogatni, vagy onnan fogom kérni a kenyeret, hogy ebből készítsek a meleg szendvicset, amikor dolgozok. És itt pedig ugye látható a két oldalsó ajtó, ugye ez elősegítette a tág, hát a tág nyílást a rakodótérhez, ugye ezzel jó hozzáférhetőséget biztosítottak, amúgy készült ablakos, meg ablak nélküli furgonváltozat, azt igazából nem is érdemes nagyon így ecsetelgetni. Hátul, hát ugye csak a Ford emblémát dolgozták ki, meg ugye a két hátsó ablakot, legalábbis hát valamelyest. Hát ugye itt lennének a féklámpák, hát itt is vannak, csak hát nincsen kidolgozva. Meg ugye itt van ez a kis kapocs, ami így összefogja igazából az ajtót. Tehát igazából ez a maga az ár, meg itt van a rendszámtábla, meg a rendszámtábla világítás. És sajnos igazam volt. Már a csomagolás, már amikor jöttem haza, akkor is azért, amikor ránéztem, hát jó, vezetés közben nem, de amikor hoztam fel a lakásba a kis autót, láttam, hogy azért itt azért eléggé nagy ez a hézag, és egyből én arra következtetem, hogy ez bizony műanyag. És hát nem tévedtem. Hogy várjál? Nem, ez nem műanyag, ez valószínű, hogy fém, de akkor miért ilyen nagy a hézag? Na mindegy, hát igazából, ha Master Fresh Metal, akkor mire kell számítani? Nem tudsz benézni a beltérbe, mert nincs. Teljesen el van sötétítve a mindegyik ablak, elől, hátul, oldalt, mindenütt teljesen sötét, tehát semmilyen esély nincs arra, hogy áttekintsed. Nézzük meg még az alvázat. Hát ugye itt látható, hogy ez egy 1964-es Ford Econoline furgon. Itt ugye egy jó kis váltóművel, laprugóval, ugye ez a Maisto gyártotta ezt a járgányt, Kínában készült ez a kis csoda, és ugye ezek a kerekek ismerősek lehetnek például az 1957-es C1-es Corvette-ről, meg azért más autóknál is alkalmazták ezeket a kerekeket, ugye itt is követik azt a bevált stratégiát, hogy van pár jól bevált kerékváltozat, és akkor azt fogják alkalmazni az összes ilyen méretarányú autójukon. Nos, már igazából nincs is más dolog, mint nézzük meg, hogy ez a furgon hogy gurul. Na, ez nagyon jó. Na, ez tök jó ez a gurulás, tehát nem akad, nem ugrál, jó, egy kicsikét furcsán, kicsikét furcsán mozog ez a hátsó kerék, de nézzétek, hogy milyen jól gurul. Na, gurulás szempontjából ez nagyon jó, meg igazából ez az autó az árahoz képest teljes mértékben rendben van, úgyhogy én csak ajánlani tudom nektek a megvételét, ha nem zavar, hogyha nem lett tökéletesen kidolgozva ez a gépjármű. Én minden esetre teljes mértékben elégedett vagyok ezzel a termékkel. Ezzel bemutatom végéhez értünk, én nagyon szépen köszönöm, hogyha megnézted, ha igen, akkor kérlek dobj egy lájkot és iratkozz fel a csatornára. Én Dezső voltam, a legközelebbi videóban remélem, hogy találkozni fogunk, addig is jók legyetek, sziasztok, és további szép napot szeretnék nektek kívánni. Sziasztok!